אנחנו קוראים בספר תלמוד עשר הספירות כרחביו חלק הטוש כתזהטש פאט שאלה מ"ה ניתן לשאול שאלה בשאלות במהלך השיעור באתר נאיורטש פאט נאטארטו קאפטיבן לאתקל שקפט נאשר וערבות את קרש שקטלס קשורים פרדסי ממשיכים בסדנה כן וככה אנחנו פאטה תקווה שפאט גם תלמוד עשר הספירות ולא מצפים לקיים איתר היו מגח תמוס עשר הספירות עדיש שנם בעדיוקה הוא יכול להרצוע יהיה ואלס אני מותר את אותו כבר יהיה כזה הקו של התונבור אקל הסטיירני יכול לדבר שכל מחקף יוקה ואלס ציגסי ואלס שפני כי יש היה תרף הסטי שנחקה להנפקיה או יזו בן יפה כסו ראשי יהיה דיוקר ציגסי ולוודא שכה לבחינת נקבה מהם מתארו פרס הבהינה היה נקוונה הבהינה נקווה היה נקפת פרט הרשא אז הסצננטי הוא יקס דתה ומאשר יקס את המתה שלך המתות ימחוי ויהיה סוד מהמה המייזה שכיתו את השם הכחב היה בנסגנה המתות ישיב נקנית מייך נתית ונסר המלאכים, הית מלאכים, כי מכות יש כל יגע הבבון, יש כפ של עוד פק, יש הבא הנה היה בבלי כפר צוסנק, עמי הרקד ילם, ברמי בהבון, אז איתה כזה יש מה, שסרן, איתכן הכפר צופוק, אז ארתי כזה לקמפיין, יש אז פשע במהימה, מגניץ' כאן הפשע מרישה, מרת היות חי דסג, עמי בבקינה היה זו אבא ואימא כשהיה סוכה ולא באלף כשה יוד כתו את השם ממנה כשמה מזלך עמי הציס ומבט אלא ימות היתה כמה שלך סוליטה שי גילוי בחינת נקבה עמי התחלת השם כתו את השנים שבנה הנעשה בייתה והנה היה נקבה נק דמילוי וב עמי מה שלך סוליטה שלה יתלתי המייה סולם ו אז היה שקיט שירות החוויה נחסגמה עשו כי בלי הכל מייך מתחית מלאכים ו עקי ונעשים בחינת פרצוף ועושה כף שלו מהכל יגאל עוד מהכש בהינה יבה מהנה הפרצוף נק אמנם בגימל אוקיי ילן ג'ולה כסתי ו ואבא ואימא שזה היה שהיה הפרצוף הזאתי אז הרי קמפיין שזה אחרי שהיה באימא הבנים שאני נקה וענק פליש מרישה נוינק מחיות כעד הסג עמי הבהינה היה זו אבא ואימא ענק אישה יצות נק איזה כישה היו כיתו את ישב ומענק ישנה מזל להפיבה עמי הספות את יאו יא מאשר את מייסו ביטש בהינה היה איזה נש איתי נענית ועד יתרה כדי שם מנגלה הוא אומר, אז החיה הוא לנוקווה, הנוי לס, פרט הרבה שמכתוב תמיד. אבי לי גורבן. מתוך מרכז הקבוצה, אנחנו רוצים לקבל משהו חדש. עכשיו פרט כזה פי בלקופ של בלארי קווארס, ועמי, הוא יצר את מקופ נאבר. ממה שמובן זה מרגע שבירה. אני אתם מגיע את זה, אז יותר יש בעיה. מצמצום בית, אני לא מצליח למצוא עוד מילים. מה שזה יתנק סוליטה יש בו, לא מתוך מה שסוד מקרן. איזה זה מתתמונת. אני אומר, מה שזה יתנק סוליטה יש בו, מרכז את זה, אבל פיוטו שמיתי את הסתם תודה. הוא אומר בבטן איפה שמתברר. אסמניה עוד. ומתמתקים ונתקנים. מייבן, אורהיד, חלות קיריים מגבל נשמר בה. יש כל יגע במה נעשית פרצוף. זה בהנה היה פרצוף, נה? סוט זה החלק של... שכאילו יוצא מתחת ל... יש סוט הזריז, אחות. כאילו יש כבר איזה רצון על ההשפעה. זה הרצון על הטרויה. הרצון הכללי של ה... מהר ואני יודע מה יצא השפעת, יש איזה לא
pedig csak az általános vágy része, fenyrésze. Kapcsolni akarok, hogy következő kérdés, Rav. Ezelőtt nem volt hukma? Cincuk, be, persze, mindegy, de ezelőtt nem volt hukma? Az első megszólítás hogyan terjed ki? A masza, az ernyő, az ivudák, a parszufok, mik történtek eddig? Nem volt az előtt nukva, és most már ott van. Nukva, annak megfelelően, amit én megértek, az egyfajta kli, és abban a pillanatban, amikor a fény adományozni akar, bizonyos klit kell, hogy érezzen, ami a nukva. És ezelőtt mindenki érzi, hogy a közelhez csatlakozik, ugye? Rajta. Azt a négy behinótban, négy fázisban volt a bína, ami egy kitöltetlen potenciál volt. És ez csak a második megszorítás után lehet megvalósítani, ami a nukva. Nukva az acilut malakutya, tehát kell lennie az acilutnak, hogy a kapcsolatba tudjunk fektetni. Azt mondják, hogy ez általában a nukva akkor tárul fel, amikor hiányban, egy közös hiány, ami a csoport közepéből jön. Ekkor mi integrálódunk ebben a hiányban, ami a nukva, és mi ezt okozzuk, hogy feltáruljon. Amíg mindenkinek van a saját hiánya, addig nem érezzük ezt. Amikor összekapcsolódunk ebben a kapcsolódásban, közös hiány kapunk, ami ez a nukva felismerése, ami valami közös dolgot jelent. Én nem tudok kapcsolódni ezekhez a dolgokhoz. 46-os kérdés. Mi a körülvevő fény és az akarány kapcsolata? Az akarányban és a körülvevő fény, mert nincsen fent és lent, mert mind a kettő egyenlő. De amikor a belső és a külső rá vonatkozik, minden, ami sokkal külsőbb, az megfinomul, és a külső fontosabb, mint a belső kör, még akkor is, amikor a külső az alacsonyabb. És a soft behinája és a körülvevő fény vége, ez a központban van, ahogyan ez ismert. És ennél fogva, amikor a második megszorítása a cincumbet meg volt téve, és a mahut a reglán alap volt, és aztán a tahina alap volt, akkor a mahut felemelkedett a nékvedeinaimhoz, és megkapja az idugat a felső fényel, ekkor a hezéje és a felső fénye, akkor a második megszorításba esett a ragli szívnya alatt. A szium ragli aknál a belső körhelyén, ami középső ponthoz közeledik a második megszorításban. A Bécsára kavarodban ezt megtanultuk már. Aztán a párosodott mahut felemelkedik a Bina de Roshoz, amit úgy kívülnek, hogy Nikve de Enaya, Rosh de Szág, és ott párosodott, és Zivuga csinált a felső fénnyel, és az igullomokkal, a körökkel, és a Jósárral az egyenes fénnyel, és a tíz firája Nikudémnak. Ennél fogva egy új szívom volt megcsinálva,
ונמצא שנעשה ביושר ברבה של כנסת השנה פרסל הצלות רסה שתדל יום הוא כספר טיפון תפור נקשנה הבאות העיגול הפנימי ביותר את הפרסל את שבש כר את היא איזו תאר אז יש körülbelül fénytől, tehát ez a vége az összes körülbelül fénynek, és minden ez alatt a központi hely alatt, a párszán van az acidut alatt, ez kiderül, hogy ez megfinomult, ezen a ponton ez a világ, ami az első megszorítás hiányzó helye, a második megszorítás körre található, és ez finomabb, mint a második megszorítás, ami a persze helyén van. Mert ő távolabbi a szium részétől, ami az új körök végét jelenti. Ennél fogva ez kiderül, hogy az új körülövő fény, ami az ivú részéről jön, az alacsony hétől a négy mikai van, ez a kelindex külső sérlémje volt, ami a ragványban, a lábgomban, az első megszorítás hiányában, az új köröknek megfelelően a nikodinokban, az első megszorítás hiányai finomabbak, és az új hiány, ami a parszadációk alapján volt, minden, ami felsőbb, mint a színdörök, ami az agnak, ez az első, mert ez közelebbi van az új megszorítás hiányzó teréhez. Ennél fogva a kelimek a hazétől is lefelé, a raglindákból nem lehetnek a színdörökben, mert most ez egy fontosabb hely az új körülövő fény alapján, és ők kiterjedtek fentre, ahol kezdetekben voltak, és most közelebb vannak a belső körökhez, ami úgy hívnak, hogy Halapanui, hiányzó hely, ami közel van a párszához, az abszolút alap. Barúr? Tiszta, elabrajzolom. Kérdő, hogy nekünk egy különleges dolgunk van itt. יש לנו עיגולים. Itt vannak az עיגולימok, a körök. שמתגלים דצמצום בית. וכאן יש לנו עיגולים. זה גסם צמצום בית, גם יש לך סוריטשיק. כן? שיט vannak a körök, amik a צמצום alatt vannak, az első megszorításnak. Első megszorításnak megfelel, amik közel hozzá, ez rosszabb. Lefia cimcum bet, mi se karofilav? Cimcum betnek megfelelve, ami közelebb van ehhez, az rosszabb. Lefia igulim, kamas igulim. A köröknek megfelelve. Hicunim, em jöter ma? Hasuvim. Mennyire a körök külső, ők fontosabbak. Az jutsz elánó, se im annyi nagyit... Ez kiderül, hogy ha én például durvább vagyok, ki ismer el engem, és ki nem ismer el engem, vagy a parsza, vagy a szium, adjatok választ nekem. Mondjuk én itt vagyok, bizonyos ponton, bizonyos helyen, hogyan kapom az adományozást csak föntről, és az adományozást lentről. No. Hát, bizonyos személyes dolgok is jobb lesznek. Másik szempontjából pedig nézzétek ezt a srácot, ez szörnyű. Látjuk itt,
של צמצום א' וצמצום ב'. Az elnekítés értékekkel, az első és a második megszorításból. De az első és a második megszorítás ugyanezen a klíben létezik, tehát hogyan szerveződik ez a klí, amikor ez ebbe a két részre osztódik. Hogyan vagyunk mi ebben az belső elválasztottságban? Mit hoz ez nekünk a fizikaiságban is, amikor két különböző értékkel vagyunk erre és arra vonatkozóan. Mindenki egyik ilyen, a másik olyan. Ez a forrása ennek. Oké, rajta beszéltek erről. Talán ezt elolvasok még egyszer. Miután egy kicsit beszéltünk erről. באור מקיף אין מעלה מטה כי בהם כאילו פנימה נינצ'ה פנט יש לנט מדייק גלו שכל היותר הבאש שפוש להתזיק מנהל באש בש אז אני רוסה בש מנהל כוש אז אני אפילו מב שכוש אז פוטשב מת הבאש אחרי שכה כוש אז הלכשני הבלחה és a szof behinája körülbelül fényben központálva, ennél fogva, amikor a második megszorítás meg volt téve, és a végződő malkult a szíjum alatt áll a regliáknál, és felemelkedett a Denidá harckutyához, ezelőtt a párosodó malkult felemelkedett a Nikvájnányhoz, hogy zívóba csináljon a felső fénye, és akkor ez a parcuf leesett a halálpanói az hiányzó hely részére a cincomaletben. Ennél fogva a legbelsőbb kő, ami középső ponthoz közelebbi, ami a cincomare helye, az első megszorítás helye. Ennél fogva a párosod a malkut felemelkedett a rosbinájához, amit úgy hívnak, hogy Nikvájnájánál, és zivogat csinált ott a felső fénnyel, és a kör az közvetlen vonalban a tíz filájában a Nikvájnának felemelkedett, és egy új behina létezett, a második megszorítás megtörténik, ami az acélott parszája, és egy új központi pont volt megcsinálva ebben a parszában. És ez a legbelső kör, ami egy hiányzó hely az összes körülvevő fénytől, ami a sziumja, a vége mindennek. És minden a központi pont előtt, ami a parsza előtt áll az acélott alatt, ez kiderül, hogy ez finomabb, olyan módon, ami az olyan házéből, ebből a helyből, az első megszorítás hiányzó helyéből volt. És a második megszorítás helye a parsza helyén áll, ami az új körök végét jelenti. És kiderül, hogy az új körülvő fény, ami az alacsonyabb héj párosodásában a Nikvájnájánkban, ez leterjed a külsőségéhez az edényeknek, ami az alsó reglányból van, ami az első megszorítás helye, és ezek az új körei a Nikudémnek, és kiderül, hogy az első megszorítás helye, az finomabb, mint az új hely, ami a párszadászul után jelent meg. És minden, ami felső, a reglaják végétől, ez rosszabb, mert ez közelebb áll az új megszorítás üres helyéhez. Ennél fogva a Kelim Hazébből és a Tanhédákból nem lehet itt a szíjum ilyen a regliáknak, mert ez most egy ignoránsabb hely és most ez a hely közelebb van a belső körhöz, ami a legrosszabb, amit úgy hívnak
mint üres hely, ami az acilut alatt van a párszában. Én nem is tudom, hogyan álljak ehhez hozzá még most, uram gyarab. יש כאן עוד תוצאות מאוד יפות, אני סתם אגיד שלמדתם בפיזיקה פעם אולי, זה ברור ש... מאש נגיד יהיו ערב מניק פנמק, פעם אסת פיזיקה במקפנות תתוק. גלים שהם מתגלים... שסטיסטה, הוצה נקים פה נקסק. גלים שהם מתגלים סביב... איך פעם בו ונמק? איך הם כאן, בנקודות האלה שנפגשים, איך הם פועלים... Ezek a csatlakozási pontok hogyan működnek, ugyanezen a vágyon belül, ami alattuk van, ezek körülbelül fényei az első legszorítástak és a második legszorítástak, ilyen formálják a vágyat a megszerzésre megfelelően, és a megszerzésre megfelelően, a megszerzésre megfelelően, az adományzás fejnek megfelelően. Tov, az elhárkak. Nachnod. Oké, ez a később foglalkozó. Úgy gondolom, ez nem olyan fontos ebben a 16-os részben. Ez túl van ezen a kurzuson, ez inkább a Bécsára kevállalatnak szó. Később megtaláljuk ezt. A Bécsárha kavalóban. 47-es. Mi az édenkert? Nukva de Zeránpint úgy hívnak, hogy édenkert. Memhet. Tiferet az a Bina de Guf. És ennek 10 szfirája van. Ennél fogva ez kétharmadra választodik a Habad Hagad Nehimre. Kiderül, hogy a felső harmada Tiferetnek ez a Chabad behinája, és ez a gárdja a Bínának a gufa. Mahen gárd a Bína de gufa? Tiferet a Bína de gufa, vejes bo eszer szfirája. Tiferet ez a Bína de guf, és ennek 10 szfirája van, és ennek fogva két harmadára válik Chabad Hagad Nehimben. Hubchinat Chabad sebo. Ezt kiderül, hogy a felső harmadja a Tiferetnek az a Bekinad de Chabad, ami a Bina de Guf. Tiszta, ugye? Nem tett 49-es. Mi a Gár de Bina de Rosnak? A Nikve de Enaim az a Gár de Bina de Ros. És az Ozen Bekinája az a Zad de Bina de Ros. Mi ez a Gárda Bina de Ros? A Nikve de Enaim az a Gárda Bina de Ros. És az Ozen Behinai az a Zad de Bina de Ros. Miért? Ki tudja ezt? Ki tud nekünk segíteni? A koka? Makara? A koka? Mi történt? Ma szabad napod van, ugye? Maze Enaim. Mi az az éneim? Kinek itt ez a pkinázat? Tchona. No, tagidu. Milyen tulajdonság ez? Mondjátok el. Hokma, nagyon köszönöm. Mi ez a nikve éneim? Nukvája az éneimnek. Bina. Bina. Gárd a Bina. Miért Gárd a Bina? Az a Gufa de Enaim is nem az a teljes Bina. Ha nem tudjuk ezt, akkor megyünk a következő fényé. Visszamegyünk fel az egyenes fény négy állomásáig, ez a forrása mindennek. Direkt nem válaszoltak, mi? A Zárd de Bina az alacsonyabbról gondoskodik, és a Gárd de Bina az a hokmához kapcsolódik. Ez a nukvája a hokmára. Van egy kérdés. Miért ez a nukva a hokma nukvája, miért nem akar hokmát megkapni? Ne legyél olyan boldog magadtól, mondja.
Miért a nukvedel hokma, miért nem akar megkapni hofát? Ez a lényeg, ő adományozni akar. A gyökérhez akar kapcsolódni, hasonlítani. Nem a nukva akar megkapni hokmát, de hogyan lehet ez? Neki meg kell kapnia, hogy az alacsonyabbhoz hozzáadja. Adományozni akar az alacsonyabbnak. A felsőktől kapva. Ezért csak a Garga Bina az nem a hokma nukvája, csak a második megszorítással lehet hokmája a nukvának. Miért? Oké, nem a piacon vagy, hogy az ujját mutogass. Cincumbetben Malchut felemelkedik a Binához, és ez a Garde Binája kérdezi a Nukvának, ami a hie. Mit mond a Nikve, de én nem, az a Garde Binája a rostnefesebb. Tehát miért az Ozen az Garde Bina de Rosh? Igen, Hail? Nem értettem, hogy Cincumbet a második megszorítás miért fordítja a Rebének a nukvához, mert hiánytelen. Ez egy megszorítás, ez nem hiány. Ez egy hiány, ami a Cincumot okozza. Honnan jönne máshonnan a Cincum? Amikor kapcsolódik a Dele Gimelhez, ő hiánytelen el, de ezelőtt honnan a cincumbet? Nagy aviúttól, amivel nem tud dolgozni. De honnan az aviút? A nehidáktól. A nehidáktól jön egy hiány, hogy kitöltést kapjon, és a bína nem tudja megkapni a kitöltést, ezért megszorítja magát. Ez még nem Garde Bina, ez a Rosban van, a szakban később. Amit nem értek meg, hogyan lehet egy megszorítás egy hiány? A megszorítás a hiányból jön, nagy vágyból, amit a felső nem tud megadni, és ez megszorítja. Vagy tilos az alacsonynak adni, vagy ő maga nem tud eljutni erre. Az, amikor az ember nukva válik, akkor már van lentről. De a másik megszorításban nincsen már. Miért? Ez különösen már te a rostösszágban erről beszél. De akkor ember ment, amikor gadlótja van a Nikodimnek. Nem, nem, ez felemeli eresi volt a Bet Alefet, a második megszorítás. És ekkor felosztódik én előre a rostösszágnak, ami hokma szintén és az Erde Bina. Mert ez a hokmája a Binának, és ezt úgy hívják, hogy szág. Én még nem értem, de mindegy. Kérdezzetek még, talán ezt meg tudjuk vizsgálni. A Malchut felemelkedik a Nikve Enaimtól a rostösszágban. És aztán ugyanez a Bina meg akarja kapni a hokmát a hiánynak megfelelően, amit kérnek tőle. Tehát ő nukvává válik. És aztán van a Garde Bina és az Erde Bina, és a Garde Bina az a nukvává válik a lopva számára. Először nem volt nukvája, már neki csak haszadémat akarta négy fázisában alatt közvetlen fénynek. Most hokmát akar. Az alacsonyabbnak szüksége van erre. És a Zedde Bina az pedig a rossz válik ezen a pénzemre. Oké, erre. Visszatérünk most a következő részhez, vagyunk előre. De mielőtt tovább mennénk, énekeljük el egy dalt együtt. יש לנו בניין שיש בו שתי קומות
שמעוניין את הבורא לראות. בקומה הראשונה נמצאים החברים, ואילו בשנייה את השלם מוצאים. בדרך לבורא אומרים מקובלים, לבטח תגלה שאהבת אחי שם הוא מסתתר. אומרים לו לאדם שאי אפשר לפרוץ, אם בבורא עולם רוצה אתה לחפוץ. חברים, עשה זאת בשמחה, היא רק בין האחים נמצאת אהבה. בדרך לבורא אומרים מקובלים, לבטח תגלה שאהבת אחים עונה את הרצון לישון ולברר. יש בו שתי קומות למי שמעוניין את הבורא לראות.